eddigi sikertelen horgásznapok után megpróbálunk a város az zajától egyre távolabb kerülve egyre nyugodtabb vízterületek felé haladni. Így jutottunk el a külvárosba, ahol most is vagyunk. Látszik, hogy itt már lényegesen ritkábban lakott a terület, és sokkal természetközelibb az egész, miközben ugyanazon a vízen horgászunk, csak egy lentebbi szakasza. Ráadásul már kora reggel, pirkodatkor itt voltunk, a vízterületet körbejárva ezen a részen láttunk kifejezetten biztató halfordulásokat és halugrásokat, ezért ültünk le itt. Mindkettőnk végszeléke már be van élesítve, néhány alapozó dobás után megkezdtük a horgászatot. Istvánnak még a harmadik botja az beélesítésre vár, aztán reméljük, hogy a mai nap folyamán már nagyobb siker járunk, mint eddig bárhol. Megjött az első hal. Azért kell ilyen magasra tartom a botot, mert ahol horgászom, a parttól egy 40 méterre van egy nagyon komoly, határozott medertörés. Nagyon agresszívnek tűnik a hal. És utána hirtelen lemélyül a víz, ilyen 1,5-2 méterről 5 méterre. Nagyon komolynak tűnik a hal. Megpróbálom ebből a veszélyes zónából kipumpálva áthúzni rajta. Nem tudom megítélni, hogy milyen hal nagyon erősen rázza a fejét. Nagyon keményen védekezik. Nagyon kíváncsi vagyok rá, hogy milyen típusú hal lehet vajon. Itt van már fönt a sekély patkán. Nagyon rázza magát, nagyon keményen küzd. Miközben nyilvánvaló halak méretéhez illeszkedik a felszerelés is. Nem véletlen ma direktbe fonódzsinór föltéve erre az ósomra, illetve hát egy vékony fonótóragelőke teszi teljesen a végszeléket. Most úszott föl a patkára, és itt van. Úgy látom, hogy point lesz, nem is akár mekkora. Hozott magával egy kis zöldséget is, megmutatva, hogy hol járt. De már te a miénk leszel. És megvan. Gyönyörű szép nurga testű pocska, és hát a csal is látszik, hogy a fluódodonanászos pelet lebegő változatban. Akadás hibátlan. Itt a nap első potykája, reméljük követik őt társaik, amelyek még nagyobbak lesznek. Hadd ússzon! Peti, halom van, gyere! Hihetetlen vehemenciával indul meg a hal. Addig lehet az első pár méterre megállítani őket, majd utána szépen lassan visszacsalogatni. Az időjárás nem kedvez, most úgy néz ki nekünk, de lehet, hogy pont ezért is gyorsult fel az események. Volt egy hal, amit elveszítettem, fárasztás közben leakadt, még itt egy újabb gyönyörű, véletőleg ponty példány a horgomon. Nagyon nehéz megítélni a méretét, a súlyát. Azt érzem, hogy hihetetlen erősek, nagyon-nagyon harcosak a halak. Most azon a területen, ahol nagyon-nagyon nehéz áthozni a kínár és a növényzet miatt, ami a meredek partoldalon nőtt föl. Kicsit erőszakosra vettem a fárasztást, de így már sikerült a vízfelszín közelébe kényszeríteni, és talán a veszélyes zónából kihozni.
Jaj, és megvan. Az előzőnek a testvére, gyönyörű szép nyurgaponty. Lassan, de biztosan nő a méret. Mehet is vissza. Tesz egy kört. Érdekes és egyben talán tanulságos lehet mindenki számára, hogy mit kell olyan helyzetben csinálni, amit mi ugye eddig megéltünk, és igazából komoly sikert eddig a pillanatig nem tudtunk elérni. Most a mai nap folyamán vagyok a legbizakodóbb, hiszen már 2 gyönyörű szép pontot sikerült megfognom, egy sajnos választás közben lemaradt. Az első és legfontosabb pont a helyválasztás. A vadvízen, ahol óriási vízterületekről, több ezer hektárról beszélünk, lehetetlen a halat néhány órás horgászat során a horgunk közelébe csalogatni, hogyha eleve az adott helyszín közelében nem tartózkodnak. Milyen támpontok nyújthatnak segítséget abban, hogy megtaláljuk a halakat? Az első és legszembetűnőbb a halugrás. Ugye, mint ahogy már említettem kora reggel, itt ezen a részen láttunk halugrást, ezen a hosszú több kilométer szakaszon, ezért is ültünk le ide. A következő, amit mindenképpen meg kell fogadni, és érdemes próbálgatni a siker érdekében, az a csalik és az etetőanyagok. Több különböző fajta csalival próbálkozok. Elsőként mindenképpen a növényi eredetű csalikkal, azok közül is a legegyszerűbbel, például az a dobozos csemőkulicával, amit a helyben kapható. Próbálkozok ízesített csemőkulicákkal, illetve különböző fajta peletekkel, azok közül is édessel, büdössel, csípőssel, és hát előbb-utóbb a halak ugye egyértelmű választ adnak arra, hogy vajon melyik lehet az, ami számukra kedvező és finom. Ugyanígy vagyok az eredetőanyagokkal is, most 4 különböző fajtával kísérletezem, a vadponttyal, a peletes feketével, a tüzes ponttyal és a nagy ponttyal. Eddig 2 eredetőanyagfajta adott igazából halat, az egyik az a tüzes ponty, érdekes, hogy a csípős, míg a másik az pedig a nagy ponty eredetőanyag. Egy apró, de fontos részlet, és ezt teszi ugye teljessé a sikert, a csali felkínálás módja. Azt csináltam eddig, hogy szinte kizárólag a mederfenéken, vagy csak a mederfenék közelében, minimális mértékben meglebegtetve kínáltam fel a csalit. Most áttértem a teljes előkehozban meglebegtetett csalira, tehát így most az oldódal előgő peletnek köszönhetően egy viszonylag kisméretű 10-es Fox kúró horgot használva a teljes előkét meg tudom lebegtetni, ezért, hogy minél közelebb kerüljön a kosárhoz, levágtam a peletfédel kosár alsó 5 cm-es kiálló szárát, csak azért, hogy minél közelebb tudjon kerülni a kioldódó keverékhez, és a teljes horgelőke így ebben a formában lebegővé tudjon válni. A halakat, amiket fogtam, illetve megakasztottam, kizárólag így felkínált csalival tudtam megfogni. Végül, de nem utolsó sorban, amiről soha nem szabad megfeledkezni, az a pontos horgászat. Mit sem ér a legjobb végszerelék, csalogatanyag, csali, a legjobb helyen, hogyha nem tudjuk azt folyamatosan mindig azonos helyen felkínálni. Ennek érdekében mindig ki van akasztva minden egyes dobás előtt a főzsinórom a zsinórklipszbe, viszont miután beállt a zsinór, megnyugodott a végszerelék, ebből kiakasztom, hiszen a halak rendkívül erősek, rendkívül agresszíven kapnak. A megakasztás után több méter zsinórt lehúznak az orsó dobjáról, hogy késlekedés nélkül ezt meg tudjam tenni, ezért mindig kiakasztom a zsinór klipszéből berobás után a főzsinort. Viszont, hogy mindig visszataláljak azonos helyre, ezért fej zsinórjelölő filccel természetesen megjelölöm a beakasztási pontot, ahova az újabb dobás vagy a halfárasztása után mindig vissza tudok térni. Így némi túlzással 1-2 négyzetméternyi sukarú körbe tudom a csalogatanyagot, a kosárat, a megtöltött kosarat bejuttatni. Ezek az apróságok, amelyek talán nem is olyan apróságok, előbb vagy utóbb szisztematikus kitartó horgászat mellett sikerre vezetnek. Sok van még a napból, illetve hát a horgászatunkból. Reméljük, hogy ezt még több és még termetesebb nagytestű hal fogja meghálálni. Ennyit a nyugodt, csendes vízpartról. Az igazán elszánt amerikaiakat az eső sem téríti el attól, hogy kedvükre száguldozzanak a vízen és jetskizhessenek, illetve vízisízhessenek.
Szinte hihetetlen. Egyszerre volt rövid időn belül mindkét botomon kapás. István kérte meg, hogy segítsen a fárasztásban. Ahogy ezt elhúzta, nem telt el 1 perc sem, és a másikat is elhúzta. Akkor ért oda egy olyan halraj, amelyből pont 2 éhes egyedet találtunk. István már közelebb van a parthoz, mint én. Az megvan. Fú, nem volt egyszerű menet áthúzni a hínároson, de türelem, pontyot terem, nem is akár mekkorát. Egy percen belül kapott ez a 2 gyönyörű ponty. Te ügyesebb volt, előbb kifogtad. Kicsi volt, kisebb azért. Ez volt a nagyobb. Kicsit nehéz, mert fölöttem van a fa, de mivel én az etetőhajóval hordom be többnyire a cuccomat, engem nem zavar a dobásnál, úgyhogy Gábor horgászik a 2 fa között. Ez is szép ponty lesz, Ez is igaz? szép ponty lesz, ja, csak... Most ugye elállt az eső, kisimult a víz, még látványosabban mutatják magukat a halak. Csak most nekem is ugye át kell húznom a Hínármezőn. hínármezőn, pontosan. Ja, neked is belevágta magát a... Mert egy közvetlen ott a szélén horgáztam, és én nem merem annyira agresszívan húzni, mert erős, de még mindig csak monofil sínóról dolgozom. És ez a hínár, amit úgy hívnak, hogy hydrilla, vastagabb és erősebb neki a szárója, mint a smirgli papír, úgyhogy nagyon... Hát azt látom, hogy erősebb, mint az otthoni hínár. Most átmek a te helyedre, mivel a botjaid nincsenek benn, lentebb buszod 30 vagy 40 métert. Mit raktál fel István Csalinak? Egy nagy ponty hibrid peletet, meg egy pici sárga műkukoricát. Még mindig a végén nagyon keményen küzd. Nem adjál meg magát ennyi idő után. Igen. Meleg a víz, aktív a hal. Ez az. Na, nekem is beindult itt az üzlet. Mehet is vissza már is. Igaz, várnak rád a többiek. Ugyanolyan íze van, mint a Massachusetts pontnak, úgyhogy... Na, hajrá barátom, ciao. Menj vissza a többiekhez. Elmúlt 4 óra, látszik, hogy az embereknek lejárt a munkaideje. Ameddig a szem ellát, mindenfele száguldó csónakokat látunk, és hát persze horgászokat, mint például itt most a háttérben. Ezek főként pergető horgászok, akik gondolom elsősorban fekete sügérre horgásznak. Hát irigykedve nézzük őket, hogy mekkora és milyen fantasztikus fölszereltségű csónakokkal horgásznak és kergetik halakat itt az amerikai vizeken.
Azt a milyen kapás. Féket szorítom. Igazán vad, harcos ponty került ismét a horgomra. A tegnapi nap nagyon jól sikerült. Végre jó volt a helyválasztás, úgy néz ki, összeállt a csali, etetőanyag, felszerelés, minden ahhoz, hogy halat jelentős mennyiség alatt tudjunk fogni. Tegnapi nap folyamán nap végéig, késő estig horgáztunk, összesen 8 darab pontyot tudtunk partra segíteni, lefotózni és visszaengedni. Kora reggel már itt voltunk ismét a vízparton, már 2 gyönyörű szép pontyot sikerült nekem, egyet pedig Istvánnak megfogni. Ez itt a harmadik. Soha nem voltak még horgon, ez szinte biztos. Nagyon keményen, nagyon vadul küzdenek. A tegnapi nap folyamán ezen az orsón még monofil főzsinór volt, azonban a nap végén le kellett cserélnem, mert ahogy már említettem, a parttól kb. 40 méterre, ahol a meder határozottan letörik olyan 1,5-2 méterről 4, majd 5 méter mélységűre, ott nagyon jelentős mennyiségű hínár van. Illetve itt a sekély részt is már sok helyen hínárfoltok, hínármező borítja, és egyszerűen a 20-as, 22-es főzsinórral, monofil főzsinórral nem lehet ezen nagyon kemény terepen áthúzni a halat. Most egyébként azért állt meg a hal, mert ott van benne ebbe a hínármezőbe, a törés oldalnak a peremén, ezért most a felszerelés tulajdonképpen teljesen végig fonozsonra van ellátva. Na most jött ki. Horogelőke is fonott, és hát minden porcikája halak erejéhez van méretezve. A botok nagyon jól bírják ezt a kőkemény megterhelést is. Pellet féderbotjaim most is kiválóan vizsgáznak, megmutatják, mire képesek. Ez az. Érdekes tapasztalat, hogy az eredetanyagok közül eddig a nagy ponty és a tüzes ponty volt az, ami jól működött. Most próbát tettem a tüzes ponty eredetanyagon fölbuzdulva a pelletpakkal is, és úgy néz ki, hogy a halak ezt nagyra értékelik, olyannyira, hogy ez a hal viszonylag gyorsan jött, még a pelletpaknak sem volt ideje kioldódni a kosárból, mint ahogy látható is. Azért jól látszik, hogy a tegnapi precíz pontos horgászat következtében még koncentráltabban egy helyen van a hal, és a reggeli órára nagyon-nagyon látványosan táplálkoznak. Sokadik szép pontyot sikerül már part közelébe csalogatni. Ez tök lassan jön, érdekes, hogy nem ráz úgy a fejét, mint az előzőek. Vagy azért, mert egy baromi nagy hínárcsomó van már hal mellett, vagy mert teknős békát fogtam, vagy nem tudom. És érdekes, hogy amikor a halnak a fejét eltakarja a hínár, nézd, a följött a visszatőre. Akkor nem küzd annyira? Igen. Biztonságban érzi magát? Most rúgta le magáról a hínárt. Pedig nem kicsi a hal egyébként. De így, hogy le volt takarva a szeme némi túlzással, így könnyebben át lehetett húzni a veszélyes zónán. Nézd, milyen nagy a hátuszonya. Fenyegetőt is kiértődte. Nézd mekkora!
ez 2 emberes hal, Gábor. Ez a túra legnagyobb hal eddig, az biztos. 2 emberes hal. Mekkora van. Ha. Azt a mindenit. Te gyönyörű jószág. Nézd, a kicsi horog milyen jól akadt. Istvánnak is kapása van közben. Tökéletesen érintetten a szája, és a kicsi horog, pont középütt, hajszál pontosan kiválóan akadt, és megtartotta ezt a hatalmas halat. Oké. Ez már akkora, hogy érdemes megmérni. $11 kiló. István, megvan a túra eddig legnagyobb hala. Mekkora lett? Kereken 11 kiló. De még a tiédet nem láttuk. Közben István hala is partra került, egy kicsivel kisebb, ez egy fiatal teljes, míg amit én a kezemben tartok, ez valószínűleg egy öreg ikrás. Engedjük is vissza ezeket a gyönyörűségeket. Nézd, hogy a tenger alatt járunk. Egy gyönyörűek párban, nézd meg, szép tiszta vízben. István! Gratulálok, Gábor! Köszönöm szépen, fantasztikus horgászat. Hé, figyeld! Valami van. Figyelj, kapásod van. Engedi. Oké. Megvan? Na hát ez megvan, úgy tűnik. Úgy tűnik, megvan. Susnyában lenne egy kicsit, de jön ki rendesen, úgyhogy... Ez is megvan. Ez is megvan. Kicsit felpörögtek az események, egymás érik a kapások, gyakorlatilag minden bot kint van a parton, és ez is egy teljes példány. Itt nagyon-nagyon szépen lehet érezni az a felső részén az apró rücsköket, ezek teljesen, és a kopottyúján is itt vannak a rücskök, és a pikkelyek felszínén is ott lehet érezni a smirglipapírszerű rücsköket, ezek teljesen készen állnak az ívásra. Szokták mondani, hogy a sikert a sikertelenségtől mindössze egy hajszál választja el. A folyamatos kísérletezés során egy nagyon érdekes, de hasznos dologra jöttem rá. Olyan holokat használtam eddig, amik ettől lényegesen nagyobb méretűek voltak. A Fox Kuro horgát használtam, az S3-as típust, ami egy vékony húsú, öblösebb, jó akadású horog, azonban a rendkívül nagy megterhelésnek és igénybevételnek köszönhetően a horog sajnos kigörbült. Ezután föltettem egy vaskosabb, erősebb horgot, ami a nagyhalas horgászat során nekem nagyon bevált. Ez a Korda Wild Gape 6-os mérete volt, azonban erre meg egyszerűen nem volt kapás.
Tehát a hal rendkívül érzékeny, és ugye mivel már mondtam, hogy a csali szinte kizárólag lebegtetve van felkínálva, ezért minden apró részletnek jelentősége van. Itt gondolom a horog súlyának nem oly módon mozog, nem oly módon viselkedik, amikor rászív a hal, mint ahogy annak természetes körülmények közepette viselkednie kellene. Ezért egy kicsi, de garantáltan erős horogra volt szükség, azt is a lehető legvékonyabb hajszálőkére felkötve, ehhez a gamakacsú horga vált be a legjobban, amely nem más, mint a gamakacsú A1 Camouflage Specialist 8-as horga. Az ehhez használt hajszálőke a Hadrádó Brax, és abból is a legvékonyabb a 10-es. Ez a méret is elegendő ezekhez a hihetetlen erős és harcias halakhoz. Fonott Zsoltnak köszönhetően jól nyomon követhet, hogy amikor az etetőkosár közelébe kerül a hal, körbeúszza azt, elkezdi fölsepegetni a szemeket, ami a kosár körül van, és miután azok szerintem elfogytak, vagy a csalit észrevette, akkor pedig az következik. Hopp, figyeld! És aha, ott van. És megvan. És megvan. Pont ahogy mondtam. Minden szépen úgy zajlott le. Többenetes az érzékenysége a szereléknek a Fonott Ginoral. Bevágás tökéletesen ült. Sokan idegenkednek a fonott főzsinór használatától, de hát nyilván bizonyos körülmények közepette egyszerűen nem is lehet mással horgászni. Legjobb példa erre mondjuk például ez a terület, ahol most horgászunk. Nagyon gyorsan le kellett cserélni, nagyon gyorsan meg kellett szabadulni a monofil főzsinórtól. Ezekkel a hinármezőkkel talkított medertörések, mederszakaszok egyszerűen meghorgászhatatlanok lennének enélkül. Igaz, hogy a monofil főzsinórok rugalmasabbak, lényegesen nyúlékonyabbak, de közel sem annyira terelhetők, mint a fonott zsinórok. Ráadásul ilyen nehéz terepen nem is jöhetne tulajdonképpen más számításba. A főzsinór rugalmatlanságát egyedül a botnak a rugalmassága tudja kompenzálni, a bot hajlékonysága és a bot rugalmassága átveszi a halnak az erejét, kirohanásait, illetve hát nyilván jól beállított fék. Ez is egy hatalmas pontnak ígérkezik. Már szépen kifáradt, itt van a sekélyben. Hal. Kis horog itt is hibátlanul akadt. Éppen csak a szája szélébe, de mégis elegendőnek bizonyult. Fú, ez a hal is bőven szerintem 10 kg felett van. Hatalmas öreg nyurga. Mérjük is meg gyorsan, és engedjük is vissza. – 10 kg 24 deka, a második 10 kg feletti hal. Ez megvan. Okay. Éppen sikerült áthúznom a hínáron. Komoly halnak érzed? Hát a hínárban nehéz megmondani, hogy milyen. De hogyha idézzelek téged, hogy mindig nekem mondani szoktad, hogy 12 kg 33 dekással nem lehet megmondani. Okay. Nem tudom, ez nem olyan nagynak tűnik már itt a hínáron kívül. Catfish? Hí, de szép nagy catfish. Hát nem csak ponty van ebbe minden. Látod, van ilyen különleges hal is.
Na, sikerült fogni egy szép méretes channel catfisht. Magyarországon örülnének, ha a horgászok, ha a törparcsák ilyen szép nagyra megnőnének. Lassan bestétedik, és a horgászatra szánt időnk is véget ér. Egy rendkívül mozgalmas, nagyon nehéz, de a végére annál eredményesebb horgásztúrán vagyunk túl. Az eleje halfogás szempontjából nem túl jól indult, hiszen alig találtuk a halakat. Az első 2 helyszínen tulajdonképpen mindösszesen egyetlen egy darab halat sikerült partra segíteni, míg végül megtaláltuk ezt a külvárosi részt, ahol szebbnél szebb és különlegesebb halakat sikerült végül partra segíteni és lefotózni, majd visszaengedni. Érdekes volt megtapasztalni azt, hogy a csalogatanyagok közül a tüzes ponty etetőanyag, tüzes ponty pelettpak, akár keverve együtt vagy külön-külön, illetve a nagy ponty etetőanyag adta egyértelműen a legtöbb halat. Míg a csalik közül a favorit a fluoroldódó levegő pellet ananász ízesítésben. Ez a csali, függetlenül attól, hogy milyen etetőanyag volt mellette, ezen a vízterületen is verhetetlennek bizonyult. Vár még ránk egy kőkemény feladat, minden horgászferszelésünket és eszközünket össze kell csomagolni és haza kell juttatni. Ez a túra a horgászat szempontjából az első időszakban igazán nem bizonyult diadalmenetnek. Nagyon keményen meg kellett dolgoznunk azért, hogy megtaláljuk azokat a megfelelő helyeket, ahol végül ugye gyönyörű halakat tudtunk fogni. De hát minden jó, ha vége jó, és ugye nem hétköznapi élményekkel lettünk ismét gazdagabbak és fantasztikus halfogásokkal. István, nagyon szépen köszönöm a segítségedet, nagyon szépen köszönöm azt a hihetetlen szervező munkát, amit hozzátettél ahhoz, hogy végül minden a helyre kerüljön, és így gondtalanul tudjunk horgászni. Nagyon szívesen, Gábor. És hát én is legalább annyira élveztem, mint te, vagy akár Péter, aki ott minket most vesz fel. Az én szempontomból is sokkal komplikáltabb volt a dolog, mert sokkal nehezebb volt a horgászutcainkat, a csalikat, az én otthonomtól ide lehozni, ami több mint 3000 kilométerre van, de hát nagyon bízom, hogy jól helytáltam. És ezzel azonban nem elégszem meg, emeljük a tétet, lapot kérünk 19-re, következő alkalommal egy még nehezebb helyet fog találni. Alig várom, István. Gábor, mennem kell, jó? Köszönöm szépen, hát én is nagyon szépen köszönöm. Minden, aztán Szia. hamarosan találkozunk, jó? Igen.